magyar az az ember, aki idejön, és azt hiszi, ez az ország miénk volt, és mi vissza akarjunk. A magyarok helyzete az jobb, tehát elfogadottabbak mondjuk mind a cigányok, vagy mondjuk a HIV-fertőzöttek, vagy a homoszexuálisok. Romániában élsz, román vagy. De szerinted kétségbejtő a helyzet, ami az asszimilációt illeti? Igen, vagy ilyen helyeken? Nem kétségbejtő, hanem reménytelen. Vége. Amen. Én akkor beszélek magyarul, amikor és ahol jól esik, mert jogomban áll. Te is magyar vagy? Nem, szlovák vagyok. Szlovák vagy? Nem, szlovák vagyok. Hogy is van az, hogy 4-5 fiatal elmegy egy magyar faluba, és ott annyi magyart ver meg, amennyit akar? Miért utálják a magyarokat? Azért, mert nem szerbek. De nem kell ebből ilyen ügyet csinálni, most a szerb, meg a magyar, meg magyarverés, meg szerbverés. Nem! Engem is megvertek gyerekkoromban, meg a másikat is meg fogják verni. Egy dolgot kell tisztázni, a kisebbség az folyamatosan sajnos vesztes helyzetben van. Mi is van a mi egészséges önvédelmi mechanizmusunkkal?